Ne csak az 1%-kal támogassa egyházát. Megtisztulás és az emberiség megmentése néhány milliárdért. Befolyásolási technikák és a hatalom megszerzése tudományos alapon. Szientológusok a pszichiátria ellen és az otthonszülés mellett. Hazugság vizsgálóval az igazság nyomában. Célpontban a scientobiznisz. A Rémálom blogot egy édesanyja és fia írja. A történet egy fiatalemberről szól, akinek barátnője a szientológusok hálójába került. Kapcsolatuk azóta megszakadt. A fiú azonban nem adja fel, vissza akarja szerezni barátnőjét. Kértük, nyilatkozzanak a Célpontnak, de azt mondták, félnek. Az eset újra felszínre hozta a szientológiai egyházzal szembeni gyanakvást. Míg a magyarok többsége sosem hallott a szientológiáról, addig a külföldi vállalatok közül sokan átvilágítatják vezető munkatársaikat, nehogy véletlenül a rejtélyes egyház tagjai legyenek. Évtizedek óta köztünk élnek, de nem tudunk róluk. A szientológiai egyház bámulatos ügyességgel terjeszti hálózatát. Vannak tagjaik a politikai vezetésben, a vállalatok élén, a művészvilágban. A legismertebb szientológusok közti Ellie, Tom Cruise és John Travolta. Sokan azt sem tudják, hogy évek óta tagjai a kis egyháznak. Ingyenes IQ-teszt, önismereti tanfolyam vagy éppen a munkahely által szervezett továbbképzés révén kerülhetünk kapcsolatba szientológusokkal. Aki tulajdonképpen vett tőlük egy könyvet, azt ők már szientológusként tartják számon. Tehát ilyen könnyű szientológussá válni. István hosszú évekig szientológus volt, arcát és hangját elváltoztattuk, a neve kitalált. Őt egy business success tanfolyamon rántották be. Az egyházba többféle módon lehet belépni, általában ilyen tanfolyam végzése, ami egy ilyen belépéshez vezet. Ez lehet akár egy ilyen VICE, tehát ilyen szientológus cégnél, egy ilyen mondjuk egy kötelező munkahelyi tanfolyam, amit az egyházba vagy egy egyház közeli szervezetnél kell elvégezni, vagy egyszerűen csak az utcán egy ilyen személyiségtesztet csinálnak az emberrel. Utána jártunk valóban ilyen egyszerű szientológussá válni. Rejtett kamerával kerestük fel a Kisegyház fővárosi központját az Erzsébet körúton. A nevedet majd írja, hogy mi a te neved, mert arra fog menni a könyv, hogy a további információ a te nevedre fog menni. Ez egy képességvizsgálat lesz, ezt kitöltöd, és ide behozod délutáni időpontba, akkor, vagy pedig terméből és egy időpontot megvetjük, és akkor ez kiértékelik neked egy ingyenes szolgáltatás, és egy csomó dolgot megtudsz magadról. Tehát az alatt az 5 perc alatt, amit bent töltöttünk a Dianetika Központnak átszázott egyházi hivatalban, kollégánk összes adatát megkapták, így elvileg ő is szientológus lett. Az egyháznak a metodikája szerint mindenki szientológus, aki egyszer aláír bármilyen papírt. Jászberényi Sándor évek óta foglalkozik a Kisegyházzal. Azt állítja, az egész csak üzlet, méghozzá bombaüzlet, azért is, mert a vallási szolgáltatás nyújtása adómentes. A szientológiai egyház érdekelt a vitaminpiacon, nagyon érdekelt az oktatásban, érdekelt a drogprevencióban, illetve rehabilitációban, érdekelt az üzleti szférában, és érdekelt a pszichiátria ellenes dolgokban. Hány ilyen fedőszervezete van Magyarországon az egyházon? Fel tudom sorolni: az Állampolgári Bizottság az Emberi Jogokért, a Narkon Alapítvány, a VICE, az ABLE és a Criminon. A Magyarországon működő Egyház vezető szerzetese szerint ez rágalom. Ez felháborít még a gondolat is. Az életemet adom azért, hogy segítsek az embereken. Ha ez igaz lenne, hogy ez biznisz, akkor bíróságok nem állították volna már nagyon régen. Azt azonban ő is elismeri, hogy az úgynevezett auditálás, ami leginkább a gyónáshoz hasonlít, pénzbe kerül. Az auditálás kerül pénzbe? Természetesen. Ezt lehet tudni, hogy mennyibe kerül? Vagy hogy mitől függ ez, hogy mennyibe kerül? Meg tudom mondani pontosan, hogy mennyibe kerül, az az igazság. Nagyságrendileg pár ezer forint, pár 10 000 forint. Pár ezer forint a legegyszerűbb auditálási eljárások. Szerintem pár 10 000 forint körül lehet egy bonyolultabb. István kicsit másképp emlékszik. Ezek a tanfolyamok, ezek pénzbe kerülnek? Igen. Mennyibe? Több-kevesebb, tehát az ilyen 10 000 forinttól az akár több 100 000 forintig. A hosszú évek alatt körülbelül mennyi pénzt költött erre, nagyságrendileg? Milliós nagyságrendileg. Az auditáláson az auditor csak kérdez. Az egyház embere így találja meg azokat a gyengeségeit a hívőnek, amelyeket egy újabb auditáláson kell kikezelni.